Sziasztok mindenkinek, és üdvözlök újra itt mindenkit a csatornámon. A mai videó egy ilyen mini vásárlós videó lesz, több dolog lesz benne. Ha van kedvetek, akkor tartsatok velem. Ez a második felvétel, amit most elindítok, ugyanis már ki is bontottam nektek a dobozt, és reggeltem azokról a dolgokra, amit el akartam mondani, aztán rájöttem, hogy tök baromságot beszélek. Szóval az előző videóban mutattam nektek, hogy rendeltem egy The Ordinary termék családtól egy terméket. Azért veszem újra a videót, mert nekem 2 ilyen termékem is van, és ezt kezdtem el nektek mutogatni, hogy így néz ki, meg úgy néz ki, viszont ez egy arcápolási termék, és nem ezt akartam, hanem ezt akartam nektek megmutatni, amit a múltkor rendeltem a Douglasről, rosszul rendeltem. Ez egy tejfehér, ilyen ampullás, hajra való dolog, viszont nem arra való, amire én gondoltam, mert hogy ezekből is több van. Ez, amit rendeltem, arra való igazából, hogy a fejbőrbe ugyanúgy be kell masszírozni, de nem növeszt, csak így rendben tartja a fejbőrödet. Használtam már 3-szor, de nyilván ez egy téves rendelés volt. Már akkor feltűnt, amikor kibontottam, hogy nem olyan a színe, ami ennek kell lenni. És akkor rádöbbentem, hogy rosszat rendeltem, és úgy voltam vele, hogy na akkor én megrendelem a hajszérumot, amit igazából rendelni akartam. Viszont képzeljétek el, az összes létező honlapon, ahol néztem, kezdtem a Cozibellával, mert ott van egyébként, folyamatosan készlethiány volt, beállítottam az e-mailes értesítőt, hogy akkor jelezzem, hogyha lesz, és reggel jelzett, és mire oda eljutottam, hogy felmentem a honlapra, ismét készlethiány volt, úgyhogy keresnem kellett valami másik oldalt, ahonnan tudok rendelni, és van azonnal, hát ez az Allegro lett, ahol egyébként így nem volt rá ugye kedvezmények, semmi, szóval nagyon borcsos áru volt, 10 000 forint. Viszont cserébe jó lesz elvileg, tehát nem összetévesztendő. Egyébként mind a kettőre az van írva, kis huncutság, de az üvegéből már látszik, hogy ez a tejfehér, és nekünk olyat kell keresni, amire az van ráírva, multipeptid szérum. Ha ez nincs ráírva, akkor nem jót vettetek. Elvileg meghozza majd a csodát, és nagyon-nagyon örülök, hogy megrendeltem, 10 000 forint volt, nem reklám. Ezt minden este fogom használni a fejbőrömre, bemasszírozom, és elvileg 1-2 hónap múlva már látszódik a változás. Ez egy pipettás, vizes állagú, nem kell kimosni, nem hagy zsíros hatást, és igen, erre volt én nekem szükségem, úgyhogy ez az esti rutinom része lesz majd. Azt nézem, hogy van-e valami mértékegység rajta, nincsen, de ha lesz még valami, már pedig lesz, akkor jövök vissza. Sziasztok! Folytatódik ez a videó. Ma már csütörtök van, másnap, és egy Lidl bevásárlás volt. Reggel 10 óra van, és én már megjártam a Lidl-t, és mivel egyébként csütörtöki bevásárlás, és lehetne ilyen videót csinálnom, amit szoktam, hogy extra friss mai bevásárlás, de olyan pitiáner összegről van szó, hogy ezért külön egy videót nem fogok csinálni, úgyhogy ebbe a mini vásárlósba rakom bele, de előtte megiszom ezt a kollagén shotot, amit imádok, szomjas is vagyok, és maradjatok itt, mert megnézzük, hogy mi került ma 16 000 forintba. Ez nem egy heti bevásárlás, jó is lenne, ez nagyjából ilyen hétvégi bevásárlás, de mutatom. Na itt is vagyok, kipakoltam az árut, a blokk nincs meg, de megnéztem, 16.132 forintot költöttem. Elég sok minden fért bele, mint ahogy mondtam, nem nagy bevásárlás, ennyire nem. Sőt, még csak nem is heti, viszont tegnap előtt volt párom az Aldiba, és ott hagyott 20 000-et, annak a nagy része a macskáknak az étele volt, úgyhogy mutatom, hogy mi fért bele ebbe a kis forintba. Itt van a 16.132 forintos árukészlet, ráfért a főzőlapra, Sacika eszik, bocsánat a ropogtatásért. Elég puposan raktam, van benne minden, ami kell erre a 3-4 napra, mert hogy lesznek itt ilyen hétvégi dolgok, de majd mindjárt mondom nektek. Először is lesz hétvégén egy kirándulás, úgyhogy arra is vettem külön dolgokat, de kezdjük a húsokkal. Egyik nap bolonyai lesz, sertésdarált hús, árat nem fogok tudni mondani, ne haragudjatok, nincs meg a blokk, a digitális meg a telefonomon van, illetve nagyon sokan ajánlottátok, hogy ne a vákuumzacskós csirke mellett vegyem, úgyhogy ezt vettem. Ezt a fajtát, ez drágább. Valószínűleg tartom, hogy akkor ez jobb minőség. És hát aminek nagyon örültem, képzeljétek el, hogy ezek a fagyasztós ilyen bagetteket régen mindig vettük, ilyen 200-300 forint volt. Most ilyen 900 forint, és én ezt megláttam, ezt a fajtát. 400 pár forintba került, és ez a hűtőpultban van. Itt nálunk teljesen új termék, tehát nem a fagyasztott részlegen. Kétfélében lehet kapni, van a petrezselymes töltelékű,
és van ez a fokhagymás vajas. Ebből vettem 2, és ez a 2 került annyiba, mint hogyha egy fagyasztottat vettem volna. Ezt mi nagyon szeretjük, csak ez kapós, tehát például párom vacsorára simán megeszik egyedül egy ilyet. És régen sokat vettük, úgyhogy örülök, hogy most már van ilyen alternatíva is, mert tök jó, hogy reggelire megcsinálni, mondjuk pont reggelre nem szokott ilyet enni, mindegy, jól esik. Érdemes megnézni a hűtőpultot, mert most már nálunk legalábbis van ilyen. Vettem egy ilyen 8 gabonás talán teli rosttal, mindenféle magvakkal, napraforgóolajjal ezt a Fantastico kenyeret. Jött haza 2 fűszer, nem ezt akartam, hanem sült krumplist akartam, mindegy, meg fokhagyma granulátum. Aztán, de érdekes, ez nagyobb, hát ezt jól benéztem. Chiki chips, ez a hagymás, ez nagyobb, 125 grammos, meg a chiki chips sajtos, hát ez 50 grammos, hát úgy vettem, hogy az egyik gyereknek. Tehát ez Marcinak, ez Vivinek, de akkor hát most ez van. Aztán mag nélküli szőlő, ezt tudom, hogy 700 forint volt fél kiló. Jött még 2 Oikos és 2 Neo, ugye ez az oreós, meg tejszínes. 2 szívós a gyerekeknek, tehát mindenből 2 jött most így. 2 Vaffelini, 2 ilyen szívós, bár ezt Marci nem szeret, úgyhogy ez Vivikéjé. Olcsóbb volt, mint a Kubu. Ez csak ilyen hobbi paprika, 2 darab, hogy legyen itthon. 2 rágó, az egyik az enyém, a másik a Marci, ezt szoktuk venni, sokáig kitart, mármint nálam, nála annyira nem. Aztán múltkor az ilyen mencsmekből egy hétig reggeliztem, ebbe csak 3 olivás tangli ez, vagy mi lesz? Igen, az. Ez a 3 darab volt 270 forint. Holnap kirándulás, úgyhogy meg iskola is, úgyhogy egy-egy fogja a gyerekeknek. Jövő hétre 3 császárzsömle mennek a fagyóba. Ma délutánra mindenkinek valami nyalánkság. Ez a Vivié, ez a Marci, egy-egy fánk, anyának pedig egy meggyes mákos rétes, mert az lesz ma a második fogásom. Peacock Pure csirkemelsonka 550, ennyibe kerül, de legalább nem sok E betűs van benne, sőt nincs is benne E betűs, de azért van benne Mangold, acerola, nem tudom, ez az acerola, észrola. Megkóstoljuk, ezt a fajtát még nem vettem, tant, ez a párizsi nem néz ki jól. Nézzétek! Látjátok? Ezt nem fogjuk megenni. 4. hó 6-ig jó, 3. hó 26 van, hát ez megy a macskáknak. Jaj, de én buta vagyok, mert mindig nem felülről szoktam venni a cuccokat, de ezt felülről vettem, mert sokan voltak. És ugye ezt tudjuk, hogy felülre rakják, ami hamarabb lejár. Na jó, pedig nincs lejárva. 3 robika, 2 dörmi maci, egy spagetti, hétvégén bolonyai lesz, és itt hátul, ha látjátok, akkor van még egy nagy almalé, bor, aztán egy Sixo Ice Tea, Marcinak egy fogkrém, nekem az ebédem már a jókai bableves, ez 900 forint helyett 720 forint volt Lidl plusszal. És az utolsó dolog, azt már így mutatom nektek az utolsó dolgot, 3 ajándék termék közül lehetett választani 100 000 forint után, volt a töltött tortellini, voltak ezek a crunchy műzlik, és voltak olasz kemény sajtok. Na mondom, választom az olasz kemény sajtot, az ez esetben amúgy parmezán volt. Nem volt, mondta a fickó, majd délután jön, hát én már meg nem megyek be délután, úgyhogy maradtam a másik ajándéknál, ebből pedig a csokisat választottam. Nem nagyon szoktak enni ilyet a gyerekek, sőt, abszolút nem szoktak műzlit enni, Viviken nagyon ritkán, de akkor ne vesszen el az ajándék, úgyhogy epres is volt, meg csokis. Jobban örültem volna a sajtnak, mert kitaláltam, hogy jó lesz az majd ilyen paradicsomos tésztára. Úgyhogy ennyi volt a mai vásárfia, meg még ugye a kollagén. Itt láthatjátok majd a blokkot, a teljes kedvezményem valami majdnem 1500 forint volt. Sokan voltak, csütörtökön mindig sokan vannak, hétvégére ebből készül a menü, szombaton bolonyai lesz, vasárnap pedig a csirkemelből lesz rántott hús. Egyik nap lesz olyan, hogy az egyik gyerek nincs itt, a másik nap a másik, egyik nap párom, szóval nem nagy adagok készülnek, de minden nap más és frissen. Na igen, azt akartam mondani, hogy hétvégén, vagyis holnap kirándulás lesz, és képzeljétek el, Marciék mennek a szakmasztár kiállításra Budapestre, a Hung Expo-ba lesz. Ez egy ilyen ingyenes kiállítás, ahova a 7-es tanulókat viszik. Ide jön értük egy busz, az a busz elviszi őket, és nem tudom, hogy az étkezőkonyha vagy a program szervezői, de mindenkinek adnak kaját reggel, 2 bagettet, 2 szendvicset, tehát 4 szendvicset fejenként, szalámis, sonkás, azt hiszem szalámis, almát, csokoládét, vizet,
Úgyhogy a kirándulásra nem kell vinni külön semmit, lehet vinni költőpénzt, aki ott éhes vesz valamit, úgyhogy arra vettem ezt a kis csokit, egy kis ropi, legyen egy kis rákcsa az útra, és hát panasz érte a ház elejét, hoppá, nem mutatom a hűtőt mostanában, valóban nem mindig szoktam, de akkor most nézzük meg, hogy néz ki, mielőtt bepakolom a cuccokat, és mi van benne. Kívülről, belülről, hát meg ilyen. Úgyhogy igazából nem sok minden van itthon, de ami kell erre a pár napra itthon van. Vannak felvágottak, vannak sajtok, ide került át az uborka, nem tudom miért, van paradicsom, saláta, narancs, erre a pár napra bőven elég, ezt csúnya kivesszük, ez mandarin, és akkor mindjárt bepakolom nektek, amiket vettem. Na, ez pedig már az utána lévő állapot, sok változás nem történt, sok hűtős dolog nem volt, ami volt, azokat beraktam, és bekerült a szőlő is, meg az a 2 szem paprika, úgyhogy ennyi. A hűtő előtte és utána rész. Ha lesz még valami, már pedig lesz, akkor jövök vissza. Sziasztok! Folytatódik ez a videó, majd hétfői nap van és érkezett egy Shein csomagom, mutatom nektek. Friss, ropogós, úgyhogy bontsuk is ki. Annyit elmondok nektek, hogy nagyon olcsón, várják, kinyitom, nem csörgünk. Szóval puskázok, a rendelésem értéke 2465 forint, ennyiet rendeltem, de igazából kb. Ilyen filléres tételek lesznek benne, és sokkal drágább lett volna, hogyha nincsenek kuponjaim, mert hogy tudjátok, én a Sheinen úgy vásárolok már csak, hogy kuponnal, 50%-kal pontokat váltok be. Na most csak mondok nektek egy példát, hogy lett volna itt körömlap 778 forintért, és én ezt a 778 forintos lakkot 57 forintért szereztem be, szóval nézzük. Itt vannak a lakkok. Szóval géllakkokat rendeltem, ahogy néztem, a géllakkok itt Magyarországon ilyen körmös áruházakban 2000 forintba kerülnek nagyjából, a Sheinen ilyen 800-1000 forint között. Én találtam egy eladót, akinél 300 valamennyibe került, és annyi kuponom volt, meg pontom volt, hogy a végén 57 forintba került egy, hát mondom, de hülye voltam, hogy nem rendeltem többet. És 3 körömlak érkezett, ezek műanyagban vannak, nem üvegbe, és ezek olyan körömlakok, amiket kifejezetten ezek géllakkoknak. Úgyhogy van egy ilyen színű, ez nem tudom, hogy adja át, de ez egy ilyen pirososabb szín. Aztán, hogy milyen lesz, azt nem tudom, de úgy vagyok vele, hogy még 200 forint sem volt a 3 lak, kipróbálom. Aztán választottam még, mert én inkább ezeket a pirososabb színeket, egyébként ez sima lak most, szeretem, ez a 021-es, ez egy ilyen sötétebb rózsaszín lesz, ilyen magenta színű. Igen. És a harmadik pedig baby pink, ilyen baba rózsaszínes, ilyen, és akkor kibontom, igen, ez az igazi ilyen baba rózsaszín, picit világosabb, mint az előző, úgyhogy igen, 57 forintokba kerültek ezek a lakkok, úgyhogy hihetetlen, már nem tudom, egy doboz gyufa mennyibe kerül, de ez biztos olcsóbb volt. Ez volt a rendelésemnek a fő dolga, amit le akartam adni, de nyilván, hogyha már leadtam, akkor vettem még egy-két dolgot. Például egy napszemüveget. Nekem van egy nagyon kedvenc napszemüvegem, sokat látjátok rajtam, szerintem még Romániába vettem. A DM-be 3000 forintért egy ilyen barna, leopárd mintás, viszont rendeltem egy szemüveget. Az igen, figyelj, még törlőt is adtak hozzá, sose fogom használni. Ez jó nagy, ilyen retro fazon. Ez nagyon lapos, ez az igazi gagyi. Na de felpróbáljuk akkor, hogy milyen. Mondjuk úgy, hogy ez nem áll jól nekem, tehát ez nagyon kiszélesíti a fejemet. 103 forint volt. Tehát én mit akarok 103 forintért? Egyébként meg eredeti áron se lett volna drága, 673 forint, de hogy 103 forintért? Vezetéshez jó lesz. Na most aztán látszik a különbség a két szemöldököm közt, hogy az egyik fentébb van. Ilyen, egészen tetszik. Most, hogy így nézem, hát vezetéshez jó lesz, és amúgy annyira szerintem nem rossz, bár ez a rész itt nem tetszik, lehetett volna egy picit kisebb. Kicsit olyan szúnyogos, 103 forintért ez jött a Sheinről, és az utolsó termék, amire már 1000 év óta vágyom, az pedig nem más, mint egy egyszerű,
egyszínű elő-gombos mellény, fehér színű. Na most ez 1767 forint lett volna alapáron, viszont én 266 forintért vettem. Szóval ha összeadjuk ezeket a 3 körömlakkot, az 200 forint, a felső 260, a szemüveg 100 valamennyi, és miért fizettem akkor 2000 valamennyit? Hát a szállítás. Tehát a szállítás többe került, mint amennyit fizettem. És azért rendeltem ellest, mert hát mellesleg elég nagy vagyok, és féltem, hogy az M-es kicsi lesz. És ezek még úgy is összemennek, ez jó is lesz. Ez egy ilyen kis, nagyon egyszerű kis horgolt kis mellényke. Kifehéredett a kamera, nem látszik át, legalábbis itt a mell részénél van egy ilyen betét, és akkor mindjárt fel is próbálom nektek. 266 forint volt, hát még a turiban nem kapsz ennyiért használt ruhát, itt meg újat. Na, próbáljuk fel. Na, hát egy baj lesz itt, kérem szépen, közben felvettem a szemcsit, szerintem itt tök jól állna, hogy be lehet látni, tehát egy picit itt eláll ez a rész. Picit itt is bőnek érzem ezt az ellest, viszont figyelj, kilátszik a poc, és ez nem feltétlen jó. Ez a rész itt, hogy kilátszik a hasam, ez nem tetszik, de egyébként a képen is ilyen. Szóval egy picit a hasból le kéne adni, és akkor úgy jobban néz neki, de egyébként nem is olyan rossz, sőt, igazából tetszik, de még barátkoznom kell vele. Úgyhogy ezek kerültek így 2500 forintba szállítással együtt, és ha lesz még valami, már pedig lesz, akkor jövök vissza. Sziasztok! Folytatódik ez a videó, ma április 1 van, és arra gondoltam, hogy ma elmegyek a Lidlbe. Nem gondoltam rá, de muszáj elmennem, mert nincs itthon semmi. És tudom, hogy őrületes tömeg lesz, ugye sokan már kivették a szabadságukat, meghosszabbították ezt a kis húsvéti dolgot. Ma van az utolsó nyugodt nap, amikor egyedül el tudok menni vásárolni, a gyerekek iskolába vannak, van egy hatalmas listám, nem tudom még hova menjek, lehet, hogy Aldiba megyek, lehet, hogy Tescoba, lehet, hogy Lidlbe, ahogy a kanyarodásból úgyis látni fogom majd, hogy mennyi kocsi van, úgyhogy majd meglátom, de szerintem Lidl lesz amúgy, mert ott van egy színező, ami miatt be akarok menni. Húsvétre vásárolok, igazából mi úgymond nem tartjuk, tehát nem jönnek locsolók, úgyhogy igazából nagy menüvel se készülök, sőt, egyébként egyik nap talán nem is leszek itthon, a másik nap koncertre megyünk, a harmadik nap meg megyünk anyósomékhoz, úgyhogy igazából tényleg nulla készülődés, de a bútok zárva lesznek, 3 napig nem lesz bút, fiam. Na jó, péntek, vasárnap, hétfő, és rittig akkor szokott elfogyni minden, úgyhogy most betárazok, kellenek főznivalók, zöldségek, gyümölcsök, húsok, és egy-két dolog. Fel vagyok öltözve, nagyon hideg van nálunk, ha reggel 3 fok volt, a maximum ma 10 fok lesz, úgyhogy én elraktam a télieket, de én már ki is vettem a szekrényből. Egy kicsit fáj a fejem, front is van, na mindegy, nem húzom tovább a szót, ha hazaértem, akkor megmutatom nektek, hogy miket vettem. Hát sziasztok! Üdv újra itt nálam a konyhámban, megjártam a boltokat, 2 boltban jártam, Lidl és Aldi, egyébként elég lett volna a Lidl is. Megmondom őszintén, már nem akartam ott tulakodni, meg dulakodni a húsvéti dolgoknál, de olyan rossz helyre rakták nálunk ezeket a csokikat a pénztár mellé. Tehát igazából nem az édességeknél volt, és emiatt rengetegen álltak ott, meg amúgy sem akartam oda beállni akkor, hogy most na, mondom, jó, akkor átmegyek az Aldiba, de ott meg nagyon gyér volt a kínálat, minden esetre vettem ott is nyulakat. Az összes költés ma, ahogy tippeltem is, hát nem azt a blokkot hoztam, de egyszer volt egy 34.661 a Lidlben, teljes kedvezmény 518 és 6.640 az Aldiba, szóval ha összeadjuk a kettőt, akkor 41 000 forint, hát ez ennyibe került. Tavaszi szünet, itthon lesznek a gyerekek, főzni kell, enni kell, viszont amit nem vettem, az kenyér, mert van itthon a fagyasztóba is, illetve húsvéti sonka, mert egy az, hogy nem néztek ki, a 2 a henteshez nem akartam menni, 3 felhívtam páromat, azt mondta, ne vegyek, mert ő se eszi. Egyébként se szoktuk enni, minden évben vettük, mert hogy ilyen kötelező jelleg, hogy húsvét van, de a gyerekek soha nem ették, úgyhogy másfajta sonkát vettem, és nálunk elmarad a sonka. Szerintem főtojás se fogok csinálni, mert csak én eszem, úgyhogy ennyit erről. De akkor mutatom, hogy miket vettem. Nézzük meg, hogy mi került 41 000 forintba.
Hát ez itt 41 000 forint, nagyobb tételek voltak benne, ami megdobta, hát már alapból a kávé több ezer, szóval emiatt most nyilván megvettem mosószereket is. Na mindegy, ez majd itt külön az Aldi, úgyhogy lehet, hogy akkor kezdjük a Lidl-lel kezdünk. Na, rájöttem, hogy közben a körmöm lepattogzott, úgyhogy most gyorsan kikentem, csúnya, de még mindig jobb, mint ha le lenne pattogzódva, úgyhogy most, mivel nincs időm megvárni, hogy megszáradjon, így fogom nektek mutogatni, és akkor kezdjük a húsokkal. Sertés darált hús 1040, fél kiló. Aztán friss csirkeszány, én most már csak ezeket a dobozosakat veszem, nem veszem a vákum zsákosokat, zacskósokat, 629. Csirkemelfiléből is most már csak ilyen dobozosat veszek, ez pedig 1209, ez is fél kiló. A csirkeszány 700 g-os volt, és combika, ez is 700 g-os, ez 659. Aztán jött egy ilyen rajzos dolog, ezt megbeszéltük Vivikével, hogy szeretne egy ilyet. Japán stílusú karakterek rajzolása lépésről lépésre 1500 forint, és megmutatom nektek, láthatjátok, hogy megtanítja a gyereket rajzolni, úgyhogy Vivinek hoztam egy ilyet. Hát nem tudom, hogy tetszeni fog-e neki. És most blokk szerint fogunk haladni, lesznek itt hátul innivalók, hoztam 2 tejet, ez 300 valamennyibe került, 2, jött egy szikszó citromos 450-ért, hoztam 2 bort, ilyen 850 forint, debrői házlevelű, és édes muskotáj fehér. Aztán jött egy málnaszőr, 900 forint, és hoztam egy olajat, mert nagyon kevés van, 730. Például tegnap ugye lángos sütöttem, úgyhogy ahhoz meg bőven fogyott. Jött haza egy öblítő, Szilán Fresh, 1435, ez a kék színű, és hoztam haza egy folyékony mosószert, 1844 forint, ha jól látom. Nem jól látom, 1879. Itt hátul lesz a macskáknak, most megpróbáljuk ez a 12 darab zacskós, mert az Aldis kaját szeretik, de sajnos az Aldiba elfelejtettem venni. Még szerencs, hogy a Lidlbe vettem. 12 darab, 1500 forint különböző ízekben. 2 szalvéta jött még, itt vannak. Itt hátul lesz egy vaníliás karika 465, jön egy reszett trapista saj, elmegy a hangom 530, hamburgerzsömle 1, és hamburgerzsömle 2, majd lesz hamburger a szünetben, 400 forint volt egy zacskó, és 2 darab van benne. Hoztam egy cukrot, 330, majd itt lesz egy pár zöldség, de akkor először paradicsom, fél kiló, 1100 forint, datója paradicsom, ezt nagyon szeretik a gyerekek, az ilyen kicsi paradicsomot. Aztán folytassuk akkor a zöldségekkel, gyümölcsel. Hát remélem, hogy mag nélküli, mert sajnos az nem volt kiírva. Szőlő piros 500 g, 500 forint. Jött 2 saláta, 2,80-asok, és rosszul mondtam, mert a 2,80-ból lejött 55 forint. A Lidl Plusszal volt rá kedvezmény, szóval olcsóbb volt. Egy csomó retek, 2,50, karalábé 300, darabáron volt, kígyó ubi, ha egyet veszel 800, baromi drága. Ha 2 veszel, akkor lejött belőle 320 forint, szóval így került a 2 darab 480-ba, ha jól számolom, akkor 2,40 a darabja. De írjátok meg a kommentbe, hogy jól számoltam-e. Ezt majd túrós csúsza, most ilyen túrót vettem, 2,89, negyed kilós. Aztán jön egy tejföl, 379-ért, túrós tésztához pedig jött még egy bogyasmetélt 300-ért. És én most húsvéti sonka helyett inkább vettem 2 csomag ilyen 96%-os Peacock Pure farmer sonkát. Ez így 20 deka, ez nekünk így bőven elég. Ezt még a gyerekek is megeszik, és nem is volt drága, 400 forintba került egy csomag, úgyhogy ezt hoztam 2. A hambihoz hoztam egy hamburgerhusit, ez a kész hamburger, klasszikus 3,30-ért. Hát a legdrágább tétel a kávé, és ez a legolcsóbb kávé a Lidlben. Én úgy láttam, úgyhogy ezt hoztam el, 4000 forintba került, 1 kilós, ha jól tudom. Aztán jött még itt egy kis kolbász, mert amúgy vettem volna a hentesnél, de akkor most nem mentem arra, úgyhogy gyulai kolbász, meg csabai is volt. Egyébként
Nem tudtam, mi a különbség a kettő között, megmondom őszintén. Nyilván az, hogy máshol gyártják, de hogy ízben mi lehet. Úgyhogy inkább a Gyulait választottam. Úgy emlékeztem, hogy a Csabai az csípős, de lehet, hogy ez lesz, azban nem láttam rajta leírást. Érdekes, tehát tényleg ilyen semmi leírása nincs. Ja, itt van belül, hoppá. Rendben. Az ára pedig 1100 forint, negyed kiló. Ma délutánra egy-egy szokásos fánk a gyerekeknek. Még itt volt egy paprika, ez kilós áron volt. Fú, de drága volt. 405 forint ez a paprika, és 20 dekás. Kilója 2000 forint volt. Egy tortilla lap a mencsvároknak, megmaradt sült húsnak, rántott húsnak, bárminek 695 forint. 650 volt a tortilla, hülyeséget beszélek. Hasáb krumpli 650, és Vilike nagyon megszerette ezt a krokettet, úgyhogy egy ilyet is hoztam, ez meg 800. Szemfesték lemosó 600 forint, és a dán szalámiból volt még kedvezmény, 445 mínusz 86 forint. Sikerült belenyúlni a körmön, mert nem vártam meg, míg megszárad. Leveles tészta 280. És akkor jöttek ezek a pilos duók, ezt szoktuk venni, de most láttam ilyet, mondom, hozok ebből is, 300 forintok. Meg jött egy oikosz még. És úgy utolsó pillanatban vettem észre, hogy cheddar sajt csak kéne a hambihoz, ha megcsináljuk. Úgyhogy ezt hoztam még a Lidlből. 600 forint volt. Még egy kollagén, amit most megittam, még van benne egy kicsi, mikor hazajöttem, 400 forint. És akkor az utolsó Lidl-ös termékek, 2 Waffelini, ezek most akciósak voltak, 200 forint darabjuk. Kinder, 630, és egy 180 valahány forintos, ha jól tudom, reggelizőkex. És akkor így mutatom nektek az Aldi, ez 775 forint volt, ez a gyerekek kedvenc chipsze. Hoztam 2 kókuszrudat, én nagyon szeretem, 159 forint. Egy nagy Cheetos, mert ez az, amit még esküszöm, alig lehet már kapni bárhol, a Coke-ba sincs, úgyhogy ha ritkán látok valahol, akkor veszek, mert ezt a sajtost, ezt nem tudom, most itt nálunk nagyon nehéz beszerezni, 669, de ez a nagy kiszerelés. Hoztam egy szendvicskrémet, ha már ott voltam, ez a Natur, 400 forint. Egy ostyarudat, 455, le volt akciózva. Ez ilyen tejszínes, de van olyan, ami azt hiszem, hogy mogyorókrémmel töltött, én meg ezt hoztam most. Még hoztam egy Kinder Bueno-t, 330, és egy pár nyúl, 2 Kinder nyúl, 700 forint darabja, elég drágák voltak itt a nyulak amúgy. Aztán Kinder csoki nyúl, ez is 700, 3 darab, és a milkás volt 800, 3 darab, ebből is jött 2. Ha mégis erre tévedne valami locsoló, akkor legyen nyúl. Hát tojást azt én most nem is vettem. Na hát mutatom is nektek a hűtőt, még mielőtt elbúcsúzom, majd mindjárt elrendezem a húsokat, csak közben pakolok, azt nem akartam még addig fagyaszgatni, amíg nem tudom, mi lesz hónap a kaja. Hát így sincs teli a hűtő, volt még itt van egy kis szalonna, azt is megesszük majd. Úgyhogy ennyi, ezt a savanyúságot majd, ez egy másik kópos, majd berakjuk egy, hogy hívják be, tegnapi lángos. Közben az ebédemet már elővettem, egy kis gyömi, és egy kis zöldség. Ennyi. Semmi extra. Úgyhogy ennyi lett volna mára ez a videó. Én ezt most itt lezárom, mert voltak előtte ugye mini vásárlások, úgyhogy így elég hosszú lesz. A blokkot megtaláljátok a videó végén. Jönnek majd folyamatosan a videók, viszont nem mindig leszek gép előtt így a tavaszi szünetbe, úgyhogy igyekszem megvágni, de viszont még ezt megpróbálom ma feltölteni. Nagyon remélem, hogy sikerül, mert ma kezdődött ugye az akció, most a húsvét miatt hamarabb kezdődött, ugye nem csütörtökön, hanem szerdán, úgyhogy igyekszem feltölteni, tényleg igyekszem, de nem tudok ígérni semmit. Ha tetszett a videóm, akkor dobjatok egy lájkot, és ha nem tettétek, még iratkozzatok fel a csatornámra, találkozunk egy következő videóban, legyen szép napotok, sziasztok!